Fuego de la noche. Bro, elmondott a Spirit Ilyen Fuego. népelől meg. Ilyen lőne engem, hogy Fuego de la noche! Fuego! Bro, az a hardcore Spirit fan. Te fogatlan cigány! Na vigyázzat! Jó! Hello! Nowhere! Oh! What's good? Let's go! Get out itt a csapat! Fel lehet lépni Valorantra. Indul a gépezet. Én Kártinak az unokatestvére vagyok, a Long Lost unokatestvére. Lost and not Nem az found. annak a testvére, tessék. Kuzi. Kuzi. Sziasztok srácok, itt vagyunk minden a csapattal. Most fullott el éppen a Reina, de mi hárman itt vagyunk, és le fogjuk hozni a kört. Mutatom. Who the fuck cares? Geszi, túl sok Kártit hallgattam. I'm gonna dope. Képzeld el, beszél, ilyen családi vacsora van, és csak elkezded. Finom a kaja? Nagyon ízlik. Olyan, mint a Codeine. Hogy érzem magad a műtét után, nagypapa? Jó nagy ide adod a sót. Hogy vagy? Boldog karácsony. Kellemes húst ünnepke! Jön a Nyuszi Cardi! Jön a Nyuszi Cardi! Ez lesz a nevem, Nyuszi Cardi! Nyuszi Cardi! Cardi! Sáj, aztán beleüt most minden. Jó. Nem sikerült. Miattad elbaszott. Ez hogy néz ki? Mi? Most ez... Na most mi? De nem csak semmi, egyenlő, gyere még egyszer. Jó. Valakit hívnak Discordra. De még egyszer, gyere ma. Fuck you doing? Az... Speak English, motherfucker. Nye. English motherfucker. Yeah, English, motherfucker. Russian. Only Russian. Nem hiszem. Ez nem magyar? Ez magyar. Szevasz tesó, szevasz tesó. Kedvencet hallgat az ember. Így. Úgy. Nem működik a klippelő.